Sziasztok! Ma 3 különlegesebb növényt fogok ültetni. Az egyik a kapribogyó, a következő a díszcsalán, és a végére egy bordó levelű cikória. Ebből 2 ehető, a kapribogyó és a cikória, ez meg csak a díszítő értéke miatt jó. A kapribogyó átteleltethető, csak üvegházat, folyansátrat vagy fagymentes helyet igényel. A cikória viszont teljes egészében átteleltethető. A díszcsalán egy nyári. Szóval mindenkinek azt tudom mondani, hogy ezekkel a növényekkel érdemes és lehet is kísérletezni. Maga a vetésük nem túl bonyolult, mert ilyen kis sejtálcákba kell tenni. Csak megszórjuk a sejtálcát a nem olyan rég összeállított földkeverékemmel, semmi palántaföld, semmi homok, igazából van benne házi komposzt, perlit és kerti talaj. Eleinte egyetlen egy dologra kell csak figyelni, hogy a jó vízelvezetésű talajt kedvelik, egyik kőjük se szeret vízben állni. Kicsit összébb rakom őket, hogy könnyebben hozzáférjek, közben csinálok lyukakat a magoknak. A kapribogyó az alapvetően ilyen plusz 10-15 fokos hőmérsékletnél már vethető, mint mondtam, télálló. A magja, a cikória 10-15 fokos hőmérsékleten már vethető, hűvösebb időszakban is vethető már. A magja az leginkább, nem tudom mennyire adja át, leginkább olyan kisebb fajta köményre emlékeztet. Kicsit megszórjuk vele, majd utána úgyis egyelni kell. Megszórjuk vele a sejtálcát. Nagyon-nagyon bőséges a mag kínálat. Ebből következik, hogy nem F1-es. Utána megszórom nagyon picit földdel, és beleteszem a vízbe, hogy átnedvesedjen. Utána jön a kapribogyó fényre csírázik, szóval arra még földet se fogok szórni. A kapribogyó az, mint mondtam, évelő, és a kapribogyónak a virágbimbóit szokták savanyítani. Maga a virága az különben nagyon-nagyon mutatós, nagyon-nagyon szép. A magja pedig ilyen nagyon-nagyon gurulós, nagyon szép kis magja van. 2-3 beleteszek egy-egy ilyen kis mélyedésbe. Ezt majd ugyanúgy fogom egyelni. Hogyha akarunk kapribogyót nevelni, akkor csak ajánlani tudom, mert tényleg nagyon-nagyon szép. És most egy kicsit belenyomom a magokat. Nem fogom betakarni, így belenyomom a földbe. Szóval, ha kapribogyót akarunk nevelni, akkor tényleg, hogyha van üvegházatok, én csak ajánlani tudom, mert a konyhában nagyon-nagyon finom, maga a virágbimbója, amit hasznosítanak, de hogyha hagyod, hogy virágozzon, akkor meg nagyon-nagyon dekoratív. Én szerintem egy nagyon szép növény is egyben, szóval csak ajánlani tudom. A díszcsalán, mint minden csalán, ez is nagyon-nagyon apró magú lesz, előre tudom. Szinte por, ilyen nagyon pici. És azt se láttam, hova vetettem, szóval inkább szórok egy kicsit rá még, mert ezek, ha kicsit egymás mellé kerülnek, akkor sincs semmi gond. A kapribogyó a 3 közül a legmelegigényesebb, ő neki tényleg a 20-25 fok az mindenképpen kell, különben nem fog kikelni, nem fog kihajtani. Szóval vagy palántanevelő, vagy fóliasátor mindenképpen ajánlott, a másik 2 az viszont kicsit hűvösebb időbe is megered. A kapribogyó és a cikória, azok viszonylag szárazságtűrőbb növények, kevésbé érzékenyek a nedvességre, a díszcsalán viszont folyamatosan igényli a törődést. Ő akkor mutat jól, hogyha folyamatosan nedves marad
az ültető közeg, szóval nekik kell egy kis törődés. Amire még nagyon-nagyon kell figyelni, vagy lehet figyelni, hogy a cikóriának, hogyha átültetjük, vagy kiültetjük, mert ez kiültethető veteményes kertbe, akkor az első évben hozott rózsáit, levélrózsáit fogyasszuk, és a második évre, hogyha hagyunk néhány tövet, akkor magot is tudunk belőle fogni. Én csak ajánlani tudom, én például idén biztos, hogy csak egy részét fogom elfogyasztani, a másik részéből pedig magfogás lesz. Igazából, mint láttátok, semmi különös nem volt a magvetésben, igazából csak érdekesség, hogy milyen növényeket is lehet már Magyarországon nevelni és kapni, és mindenkinek csak ajánlom, hogy próbálkozzon, kísérletezzen, mert megéri. Tényleg a kulináris élvezetek miatt, vagy csak a látvány miatt. Esetlegesen, hogyha van ötletetek, hogy még milyen különleges növényt lehet nevetni, azt nyugodtan írjátok meg kommentbe, hogy ti esetleg milyen növényeket szoktatok vetni, milyen különlegesebb. Nagyon szívesen veszem, és hogyha lesznek ötletek, ami nekem is szimpatikus, azt mindenképpen következő videókba bele fogom tenni, és későbbiekbe akár egy ilyen közös videót is meg tudok veletek osztani, ami a ti javaslataitok alapján épül föl. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!